A mesterséges intelligenciát egyre szélesebb körben használják az építészetben és a tervezésben is. Megmutatjuk, hogyan vált az építészek új alkotótársává ebben a budapesti építészirodában, ahol VR szemüvegeket, 3D-s modelleket, sőt még robotkutyát is bevetnek a tervezés során. A mesterséges intelligencia az építészetben is egyre inkább teret nyer magának. Hogy képzeljük el ezt az egész átállást? Régen rajzokból építettünk házakat, és ez volt a módja annak, hogy az elmúlt 2000 évben az épületekről gondolkodtunk. Mára viszont ez gyökeresen átalakul, és egy Building Information modellt építünk, tehát egy épületi információs modellt. Ez nagyon hasonló, mint ahogy a közlekedésünk vagy térképészetünk átalakult. Ha most én bemegyek a Széchenyi könyvtárba és meg kéne keresni, hogy hol lakom, akkor lehet, hogy egy délelőttöt ott töltök, mire megtalálom az utcámat, meg a házamat, és akkor még mindig csak egy térképen vagyok. Ehhez képest létrejöttek információmodellek a földünkről, ugyanezt 3 görgetésből meg tudom csinálni, sőt, ha rákattintok, akkor meg is tudom nézni, hogy ki lakik ott, vagy milyen bolt van, és esetleg meddig van nyitva. Az építőipar egy nagyon hasonló folyamaton megy át. Itt az történik, hogy az épületeinkről létrehozunk egy digitális másolatot. Ez egy élő, lélegző, virtuális másolata az épületnek, digitális ikernek is szokták hívni. Arra jó, hogy nagyon könnyen megtaláljuk benne az egyedi elemeket, az ajtókat, ablakokat, lámpákat, és ha rákattintunk, hozzáférünk az információ részéhez, hogy ezt kitől vettük, mennyi garancia van rá, és egyébként tudjuk ezt használni. Akár egy közönséges mobiltelefon kameráján keresztül ki tudjuk vinni az építkezésre ezt a információmodellt, és látjuk, hogy mit hova kéne megépítenünk. Ez a virtuális modell az, amire aztán tudunk kötni egy olyan kommunikációs platformot, hogyha a statikus behúz egy gerendát, akkor a gépésztervező kikerüli a csövével, és akkor nem kell levelezniük arra, hogy ez hogy volt, hanem egyszerűen látják. Ugyanakkor, amikor egy újat terveztek, annak a különböző variánsait is mesterséges intelligenciával tudjátok létrehozni. Régen egy jókezű tervező csinált ABCD verziót, és hát egy idő után elfáradt, vagy ő, vagy a megrendelő, és hát megszületett egy ház. Most ez úgy néz ki, hogy ha van olyan AI-unk vagy algoritmusunk, amivel, hogyha megmondom, hogy hány lakásegységet szeretnék tervezni mondjuk egy társasházba, akkor gyakorlatilag 2 másodpercenként legenerál egy komplett épületet, ebből alacsonyat, magasat, kicsit jobbra-balra, és mindegyikről kimutatja, hogy egyébként ez mennyire használható, mennyi energiát fog fogyasztani, mennyire lesz nagy a zajszennyezése. Gyakorlatilag percek leforgás alatt több 100 variáció megy végig. Ennek eredményeképpen sokkal gyorsabban tudunk jó házakat tervezni. Most egy pár hónapja itt volt a Boston Dynamics-nek a robotkutyája Spot, egy olyan szkennerrel, ami másodpercenként 800 000 pontot mért meg maga körül, és teljesen autonóm módon 3 perc alatt végig sétált az irodánkon, és milliméter pontosan felmérte a teljes irodát. Magyarán ott járunk, hogy minden épületünket valamilyen szkenneléssel vagy térérzékeléssel kezdjük. Ez létrehozza az épületnek a virtuális modelljét, és innentől kezdve mindegy, hogy ez az épület New Yorkban van, az Arab Emírségekben vagy Budapesten, ugyanúgy fogunk benne dolgozni tudni, mintha itt lenne a szomszéd utcában.